Beszéljünk a csontműtétekről. Nagyon sok esetben, akár az implantátumok behelyezése kapcsán, akár a csontot érintő különböző sebészeti műtétek kapcsán szükség van a csontállomány pótlására, kiegészítésére, átültetésére. Ezekben az esetekben vagy helyileg a szájüreg különböző egyéb részeiről tudunk csontot venni, például a bölcsességfogak területéről, vagy az állcsúcsnak megfelelő területről, és így saját csonttal tudunk olyan helyeken pótolni, ahol hiány mutatkozik, például egy ciszta feltöltésére, vagy az implantátum behelyezése kapcsán a csont szélesség növelésére, illetve rendelkezésünkre állnak a legkorszerűbb különböző szintetikus csontpótló anyagok, amelyek összetételükben a csont összetételének felelnek meg, ugyanakkor a saját csonttal vagy a vérrel összekeverve a csont növekedéshez megfelelő alapanyagot biztosítanak. A csontpótló műtétek egy részét a felső rágófogak területén szükséges végezni, ez az úgynevezett sinus lift műtét, de előfordulhat, hogy az elülső fogak, a frontfogak területén, illetve az alsó állcsont területén is lehetnek olyan területek, ahol nem áll rendelkezésre megfelelő mennyiségű csontállomány, akár az implantátum beültetéséhez, akár egyéb korrekciós műtétekhez. A csontbeültetés ma már rutinszerű eljárás, fájdalmatlanul végezhető. A honlapunkon számos információt talál ezzel kapcsolatban.